Sziasztok mindenkinek, és nagy szeretettel üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Remélem nem lesz gond a hanggal, úgy gondoltam, mert amúgy van egy mikrofonom, 2 éve itt van, de nem használom, hogy akkor most felrakom. El van törve egyébként a csatja, maga a mikrofon működik, úgyhogy én megszereltem, és most így fogjátok látni, és kipróbáltam az előbb így a számhoz, hogy oda rakom, de én nem fogom itt fogni, most így kényelmesebb. Szóval a mai videó az egy csajos videó lesz, amit már nagyon-nagyon régóta tervezek a csatornára, úgyhogy kifejezetten női nézőknek ajánlom, úgyhogy valószínű nem is lesz annyi megtekintés, mindegy. Nekem nagyon fontos volt, hogy ezt a videót megcsináljam, ugyanis semmilyen tapasztalat jellegű videót nem találtam ebben a témában, úgyhogy ha van kedvetek, így a cím alapján, akkor tartsatok velem, na hát csapjunk is bele a közepébe, hogyha valaki ide tévedett, és fogalma sincs róla, hogy én ki vagyok, ki fia, ki borja, akkor egy gyors kis rövid bemutatkozással kezdeném. Én egy 40 éves anyuka vagyok, idén leszek 40, szóval még csak 39, van 2 gyermekem, van egy 14 éves, illetve egy 8 éves. Nagyjából ennyi a sztori, amihez a témához kapcsolódik. Szokták mondani, hogy egy nőnek 2 dolog fontos az életében, ugyanaz a dolog, tehát mindent megtesz azért, hogy terhes legyen, és mindent megtesz azért, hogy ne legyen terhes. Na most én ugye már a koromból adódva, és hogy van 2 egészséges nagy gyermekem, nyilván én a második táborba tartozom, és emiatt döntöttem úgy, hogy egy ilyen fogamzásgátlót fogok magamnak felrakatni, csináltatni, elindítani. Na de egy kis előzmény itt erről, hogy milyen fajta módszereket alkalmaztam eddig arra, hogy ne legyek terhes ezután sem. Szóval, ha visszakanyarodunk ugye még a 20-as éveimben, és nyilván tartós kapcsolatokról beszélünk, akkor a fogamzásgátló tabletta volt az, ami úgy ment is egy darabig, és nyilván nem mindenkinek jön ez be egyébként, nem is tudom már melyiket szedtem, nyilván orvos írta ki, és hát ugye ez egy nagy precizitást igényel, hogy te mindig bevedd, el ne feled, mert hát azért nem olyan, mint egy hajvitamin, vagy egy bármilyen vitamin, hogy elhagyod, és akkor annyi, és nyilván voltak ilyen nem jó megoldások is, de hogy eljött az a pillanat, amikor én már úgy éreztem, hogy kisbabát szeretnék, és hát tulajdonképpen mondhatni azt is, hogy elsőre összejött a kisfiam, ő ilyen szerelemgyerek volt, tehát nem volt tervezve, de nekem már ott volt, ott motoszkált a gondolat a fejembe, hogy anyuka szeretnék lenni, úgyhogy nagyon-nagyon szerencsés vagyok ilyen szempontból, hogy igazából elsődjére megfoganta a kisbabánk, és 25 évesen szültem, 25 és fél évesen, 24 évesen estem teherbe. Viszont én akkor terhesség és szülés után úgy döntöttem, hogy én ezt végig még egyszer nem fogom csinálni. Brutálisan fájdalmas volt a szülés, és én úgy döntöttem, hogy kész, hiába akartam én mindig 2 gyereket, én most itt egynél megállok, köszönöm szépen, és én már úgy érkeztem oda a szülés utáni 6 hetes kontrollra, hogy az orvossal megbeszéltem, hogy én szeretnék valami védekezési módszert, és akkor felkerült egy spirál, aminek az volt a neve, hogy Gold Lily. Ez 2012-ben került fel ez a spirál, ami azt eredményezte, hogy nem lehetek terhes. Ugye ezeknek a spiráloknak van egy szavatossági idejük, hogy meddig lehetnek fent, ugye ez 5 évre szólt, tehát 2012, nem tudom, augusztusában felrakták, vagy valahogy így, 2017 augusztusig lehet fent, és bármikor le lehet szedni, ha mégis esetleg meggondolom magam, hogy akarok egy gyereket, majd leszedik, nem mulasztja el a menstruációt, igazából konkrétan tényleg csak a terhesség ellen véd, és azoknak a nőknek rakták fel akkor, akik már szültek. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy akik már szültek, a felrakás egy nagyon kis csípő fájdalommal járt, de hát szülés után igazából már meg se kottyant. Az ára pedig akkor 2012-ben került, azt hiszem, 15-20 ezer forintba, de nem akarok hülyeséget mondani. A felrakás pedig akkor még tudjátok másképp volt, tehát volt ilyen fogadott orvos, meg akihez jártál, tehát az is plusz pénzbe került, de mondjuk, hogy legyen 30 ezer forint így cakkumpak az egész, vagy 40, és lehet még annyi se volt, tényleg nagyon-nagyon régen volt, és úgy voltam vele, hogy hú, szuper lesz,
biztosan nem fogok így váratlanul teherbe esni. És tényleg így volt, hogy nem kellett azzal bajlódni, hogy egyéb fogamzásgátló módszereket keresni. Minden hónapban megjött a menstruációm, tehát ez egy olyan fajta urok vagy spirál volt, ami nem mulasztja el a menstruációt, viszont nagyon bővérzést eredményez, tehát ez volt a hátulütője, hogy konkrétan olyan bő menstruációs vérzéseim voltak, hogy az első 2 napban konkrétan volt olyan nap, amikor óránként mennem kellett a mosdóba tampont cserélni, és ez nyilván kellemetlen volt. Úgy voltam vele, hogy ezzel jár, ezt el is mondta az orvos, és hogy majd be fog állni, és ugye hónapokkal később beállt, tehát még egyszer mondom, ez nem egy hormonos, hanem ez egy teljesen hormonmentes, ez meggátolja azt, hogy ott dolgok bent véghez menjenek. Ugyanúgy menstruálsz, ugyanúgy meg kell venned a havi tisztasági betétedet, tamponodat, bármit, amit használsz, azon a részen nem kell aggódnod, hogy terhes leszel, bár itt is mondták, hogy 99,9%, mert hallottunk már olyat, hogy valaki spirál mellett lett terhes, de nyilván nem ez a nagyobb többség. Úgyhogy én ezzel a spirállal éldegéltem, mint hal a vízben, jártam dolgozni. 2016 őszén volt egy olyan dolog, vagy már nyáron is, hogy folyamatosan fájt a hasam, ment a hasam, nagyon sokat fogytam, minden bajom volt, és rengeteg vizsgálaton voltam akkor, nagyon vékony is voltam, hogy valamit éreztem, hogy nem jó. Aztán végül is a belgyógyászattól kezdve már mindenem voltam, és akkor mondta a háziorvos, hogy a nőgyógyászaton voltam mostanában, hát mondom, nincs semmi panaszom, de mondja, hogy menjek el is nézessem meg. Elmentem a nőgyógyászatra, és kiderült, hogy a spirálom nem kicsit el van mozdulva, rosszul lett felhelyezve, úgyhogy ahhoz az orvoshoz én többet utána már nem mentem, borzasztó látvány volt, tehát mondta az orvos is, hogy konkrétan a fele kint lógott onnan, ahonnan kellett, nem tudja, hogy mozdult el, de ezt el kell innen távolítani, mert ez nagyon veszélyes, és képzeljétek, ahogy eltávolította rá pár napra, eltűnt ez a hasmenés, ez az egész rosszulét, ami hetekig, hónapokig tartott, és mindig így néha rám jött ez a hidegrázás, meg minden. És ez már 2016-ban volt, ahogy említettem is nektek, tehát a nagyobbik gyermekem, ő már 4 éves volt, én dolgoztam, volt újra munkám, és úgy döntöttünk, hogy akkor legyen egy testvére Marcinak. Sajnos az a terhesség, az egy elhalt magzat lett az eredménye, igazából már 11 hetesen sem volt még szívhang, úgyhogy ezt művi úton el kellett távolítani, ezt a terhességet, és utána mondta az orvos, hogy egy kicsit így pihenjünk rá, mi így tettünk, és aztán itt van a második gyermekem, aki 2018-ban született, tehát így 6 év lett a gyerekek között, amit utólag így már nem is bánok, amúgy 5 év lett volna, hogyha az a második baba, ő úgy normálisan kifejlődik, de nem volt kifejlődve. Hát itt tartottunk akkor, hogy tulajdonképpen levetettem a spirált, és időközben eltelt ugye 5 év, és azt éreztem, hogy én még szeretnék egy gyereket, most érzem azt, hogy kipihentem az előző szüléseket, a terhességeket, most érzem azt, hogy még most 30 évesen, most vagy soha. Tehát tényleg azt mondtam, hogy ha 32 éves koromig nem lesz még egy gyerek, akkor már nem is kell, mert én nekem is van egy biológia órám, én nekem is van egy fizikai dolgom, és most még érzek magamban annyi energiát, hogy szüljek még egy gyereket, és hogy tisztességesen fel tudjam nevelni, és foglalkozzak vele, és így született meg a második gyermekem, Vivien. A második gyerek születése után nyilván sokáig szoptattam, stb. Később jött meg a menstruációm, és elgondolkoztam azon, hogy újra szeretnék spirált rakatni, de legyen akkor ez most egy hormonos, mert most már ez a trendi, ez megbízható, családban is van olyan, akinek van, és csak jókat mondott róla, de még nem tartottunk ott, mert hogy képzeljétek, ezeknek a spirál felhelyezéseknek van egy előzménye, csak egészséges nőknek rakják fel, ergo kell egy rákszűrés, aminek az eredménye negatív. És itt kezdődik az én kálváriám, hogy én orvost váltottam, csak úgy Satszomra kiköltöztünk ide a faluba, és megnéztem, hogy Debrecenben melyik a legközelebbi nőgyógyász,
és oda mentem hozzá. Nem tudom, hányszor voltam negatív rákszűrési eredménnyel, hol negatív volt, hol pozitív volt. Természetesen fizetős orvosról van szó, nyilván az ember elsődjére megijed, utána volt olyan, hogy pozitív, hogy negatív volt, kiírta a receptre, mert hogy akkor már mondtam neki, hogy én szeretnék egy ilyen Mirena spirált, remélem jól mondom, ugye ezt a hormonost. A recept lejárt, újra vissza kellett menni, újra el kellett játszani ezt, hogy rákszűrés, ami nem 2 forint, tehát százezreket hagytam ott tényleg. És amikor már harmadik éves csinálod, és mindig visszajön valami, akkor azt mondtam, hogy ez nem igaz. Tehát én nem hiszem el, hogy ilyen tünetmentesen évek óta valami bajom van, holott nincs is semmi bajom, és akkor volt olyan, hogy már ott lett volna, hogy akkor most akarom a spirált, és megjött az eredmény, hogy nem jó. Ismétlés 3 hónap múlva, ismétlés még 3 hónap múlva, addigra, mire meg már oda eljutottál, annyi pénzt elköltöttél, hogy azt mondtam, hogy ilyen nincs. Úgyhogy én fogtam, és kerestem egy olyan orvost, aki nem másfél órát beszélget arról, hogy ő mit evett meg, mit csinál, hanem arra koncentrál, ami a feladata rövid, egyenes, tömör legyen. Én kifizetem azt a pénzt, de velem foglalkozzon, és ne lelki szemetes ládának használja a vendégeket, a hölgyeket. És mit ad Isten? Az interneten, mikor rákerestem, nekem nagyon fontos az, hogy legyen internetes elérhetősége az orvosnak. Interneten tudjak időpontot foglalni, nem kell telefonálgatni, egyeztetni, és így találtam egy orvost, aki kiderült, hogy az az orvos volt, akinél Marcit szültem, úgyhogy nagyon-nagyon örültem neki, saját rendelője lett, és nagyon-nagyon kedves volt. Mielőtt őt kiválasztottam, utána olvastam a spiráloknak, és eldöntöttem, hogy okés, akkor nekem ez így jó lesz, és akkor egy spirált szeretnék csináltatni. Írtam is az orvosnak e-mailt, hogy nem tudom pontosan, hogy ennek most hogy van a menete, mikorra foglaljak időpontot, és mondta, hogy akkor, amikor a menstruációm megvan, próbáljam meg úgy foglalni. És ez meg is történt tavaly ősszel, és tavaly októberre lett egy időpontom, és ugye az első kérdés az volt, hogy van-e friss rákszűréd eredmény, és mondtam, hogy igen, van, de azért levett még egyet, és természetesen negatív lett a rákszűrésem eredménye, mi meglepő, és mondta, hogy akkor fel is lehet rakni a spirált, ami körülbelül egy ekkora nagy, hát egy ilyen szuriszerű dologba volt benne maga az a cucc, és én ide ki fogom írni, hogy melyik fajtát kaptam, mert most így fejből nem tudom, de nem a Mirénát, hanem attól egyel újabb hormonos spirált. Konkrétan annyi volt, mint hogyha megcsípett volna egy szúnyog, közben elbeszélgettünk, és így kész vagyunk. Úgyhogy igazából a fájdalom nekem abszolút nem fájt. Elmondtam neki ugye, hogy én 2 gyerekem van, én már nem szeretnék többet, és mondta, hogy rendben. Kéznél volt nála ez a spirál, tehát nem az, hogy be kell rendelni, utána kell járkálni, hanem ott volt készletem, és akkor ennek a felrakásnak, illetve a spirálnak is volt egy díja, amire mindjárt kitérek. Amit mondott a doktor úr, hogy 5 évig lehet fent ez a fajta spirál, évente azért nem árt ellenőriztetni, amúgy is járok évente rákszűrésre, amikor felrakta, akkor 6 hét múlva mennem kellett egy ilyen, hát úgy mondta, hogy 4-8 hét, én 6 hétre mentem egy ilyen kontrollra, megnézze, hogy jó helyen van-e, és stb. És tökéletes helyen volt, és egyébként nem mindenkinek tudnak ilyet felrakni. Például akinek egy picit hátrafele nyúlik a nem olyan formájú, most ebben nem megyek bele, de az a lényeg, hogy nekem nem volt ilyen nagy eltérés, úgyhogy igazából simán fel tudta rakni. Utána előfordulhat vérezgetés és hasfájás, ez nekem is volt, tehát mondta, hogy ne ijedjek meg, sőt, volt olyan, hogy valaki felhívta telefonon, egy hölgy, akinek felrakott egy ilyet, hogy neki nagyon fáj a hasa, és azonnal vegye le, és mondta, hogy várjon egy pár napot, mert ez ilyen lesz, és tényleg 2 napig fájt a hasam, szedtem be gyógyszert is, nyilván egy idegen testbe kerül, meg kell szoknia, és úgy voltam vele, hogy lesz, ami lesz, megpróbálom. Rengeteg rémhírt hallottam, hogy valakinek így fájt, hogy nem bírta, hogy hány tőle, hogy meghízott, hogy nem tudom. Én úgy voltam vele, hogy ez az én testem, én majd úgy is tudom, hogy nekem milyen lesz. Tehát ezt mondom, hogy ebbe a videóba igazából csak az én tapasztalataimat osztom meg,
és van összehasonlítási alapom, ugye egy hormonossal és egy nem hormonossal, és így most eltelt október, most van június, mindjárt július van. Hát, hogyha jól számolom, 9-10 hónap, és az eddigi tapasztalásaimat is mindjárt elmondom nektek. Az árát is elmondom. Ez a fajta, ami nekem volt, amit én választottam, ez 75 000 forintba került, és azt hiszem, hogy vagy 30 vagy 35 volt a felrakás, tehát vegyük mondjuk akkor 30-nak, mert szerintem 30 volt, így került 105 000 forintba, és tudom, hogy valakinek ez úgy hangzik, hogy úristen, 105 000, de ha visszaszámoljátok, és leosztjátok havonta arra a gyógyszeradagra, amit én például magamnak benyomtam, ezek a menstruációs fájdalom csökkentésére, vagy például a rengeteg tampon, a betétek, hát ugye ki mit használ, akkor ez ilyen napi 100 forintra szerintem, ha kijön egy évben. Nem tudom, mennyire jön ki naponta, de majd ide kiírom, de nekem ennyit megér, hogy ne legyek terhes, és hogy nyugodt legyek. És nem csak a terhesség ellen véd ez a cucc, hanem amellett, hogy a terhesség ellen véd, konkrétan elmúltak a vergődéseim, mert hogy nekem mindig az volt, hogy az első nap hasfájás, a második nap bővérzés, és ahogy teltek a hetek és a hónapok, mondta az orvos, hogy előbb-utóbb el fog maradni a menstruációm, és most tudom nektek azt kijelenteni, hogy az előző hónapban szinte egy napot volt meg, de az se olyan volt, szóval ki tudom most jelenteni, hogy jelenleg nem kell azon aggódnom, hogy nincs itthon tamponom, vagy hogy megyünk valahova, és nincs lehetőség cserélni tampont, vagy hogy fáj a hasam, vagy hogy lemondok egy programot emiatt a hülye vérzés miatt. Én 12 éves korom óta menstruálok, vagyis még nem is voltam 12, mert egy hét múlva lettem volna, de vegyük úgy 12 éves korom óta. Köszönöm szépen, nekem ez a 28 év menstruáció bőven elég volt. Én most 5 évig nyugodt vagyok, de nyilván, ha letelik az 5 év, újra felrakhatok egy másikat, mert ugye 45 évesen még nem gondolom, hogy belépek ebbe a menopauzába, tehát valószínű még fog tartani a menstruációm, úgyhogy én nekem ez a 105 000 forint, az idegeskedést, az aggódást, hogy megjön, hogy nem jön meg, hogy ilyen tesztet kell venni, hogy történt valami baleset, ezt én még egyszer nem. Az elmúlt 2 évben kétszer is volt olyan, hogy ezt így most utólag mondom nektek, hogy úgy éreztem, hogy baj történt, és sajnos 72 órás fogamzásgátlót kellett kiíratnom magánúton, és az a kis buli 50 000 forintba került, mert 30 volt az, hogy felírták, és 20 valamennyi volt a gyógyszer, és ezt egy évben kétszer is eljátszottam, 100 000 forint, tehát azt mondtam, hogy itt most már ennek vége, itt most már valamit lépni kell, és ez volt, és én meg az a fajta vagyok, akire konkrétan így ránéz valaki, és terhes lesz, tehát, hogy még nagyon nagy előny számomra ez, hogy például nem soká megyünk nyaralni, és nem kellett azzal vacakolni, hogy várjál, akkor ez nem jó ez a program, mert itt meg fog jönni, és nem megyek be akkor a vízbe, meg nem megyek akkor a fürdőbe, hanem így simán lefoglaltuk a nyaralást, mert tudtuk, hogy igazából, ha még meg is jönne, amikor meg kéne neki jönnie, van egy ugyanolyan érzés, mert megérzem. Megérzem, én a peteérést is megérzem. Én ezeket nagyon érzem a testemen. Azt is érzem, hogy mikor fog megjönni, alapból vannak jelek, tehát így is, hogyha nem jön meg, akkor is produkál a testem olyan dolgokat, mint amikor megjött, csak enyhébb formában, tehát úgymond kiszámítható, és bármikor meggondolom magamat, akkor le tudom vetetni, tehát ha még mondjuk szeretnék gyereket, aminek a valószínűsége 1 a 10 billióhoz, akkor le lehet venni. Na most rengeteg téves, fals információ terjed az interneten ezzel kapcsolatban, hogy rákot okoz, ezt okoz, azt okoz. Nem tudják még egyelőre, tehát ez még nagyon új keletű dolog. Én úgy vagyok vele, hogy ez a mai orvostudomány és ez a technika annyira fejlett, és hogyha van egy ilyen szuper dolog, amit megcsinálnak,
és arra van, hogy nekünk, vagy nekem jobbá teszi az életemet, hát akkor én bevállalom ezt a kockázatot, mert még mindig inkább ez, mint egy gyerek 40 évesen, úgyhogy én nagyon-nagyon örülök ennek a lehetőségnek. Amikor megcsináltattam, akkor nagyon sokan írtátok, hogy nem lesz jó, meg rossz lesz, meg leszedettem, stb., és nem szabad másra hallgatni. Tehát most jó, én most ezt elmondtam nektek, de most nem kell rohannotok, hogy ti is csináltattok, én csak elmondtam az én tapasztalatomat, hogy nekem ez bevált, és én úgy látom, hogy ez hosszú távon működni fog. Én nekem azóta az életem sokkal egyszerűbb, ezek a hétköznapok, amikor eddig megvolt a vergődéseim, szóval egyszerűen nem tudok rá rosszat mondani. Na, így utólag mondom nektek, mert vágom a videót, és egy fontos dolgot kifelejtettem még ebből az egész dologból. Egy hátránya van ennek, legalábbis eddig egy dolgot tapasztaltam, hogy rendszertelen, kezd elmaradozni az elején a menstruáció, össze-vissza pontokban vannak pecsételő vérzések, mikor azt gondolod, hogy meg fog jönni, aztán mégse jön meg, aztán másik időpontba, kiszámíthatatlan, de ez rendeződni fog, tehát nekem is azt mondta az orvos, hogy nagyjából egy ilyen 6 hónap kell, mire beáll a dolog. Nekem egy picit később állt be, biztos teli vagyok női hormonokkal, de hogy nem az lesz, hogy felrakják, és már el is múlik, és egyből nem lesz menstruáció. Ugye a testünknek ehhez a dologhoz kell alkalmazkodni, és több hónap, mire úgymond kifejti a hatását, viszont egy nagyon fontos dolog, több hónap kell ahhoz, hogy elmulasztja a menstruációt, viszont a felhelyezéstől számítva 24 órán belül már véd a terhesség ellen, úgyhogy onnantól kezdve már ezzel nem kell foglalkozni. Úgyhogy nagyon-nagyon örülök, és én ezt már fiatal tinédzser korom óta tudtam, hogyha szülni fogok, én biztos, hogy felrakatok egy ilyet, mert a családban mindenkinek volt. Ugye a 80-as években jött ez divatba, vagy a 90-es években, tehát nálunk a családban minden nőnemű egyednek volt ez a sima spirálja, amit a videó elején mondtam. Most ugye nyilván már az a nemzedék egy picit felnőtt, nekik már nincs szükség ilyenre, de mi most így a fiatalok, akik vannak a családban, szerintem szinte mindenkinek van valamilyen ilyen spirálja, akár hormonos, akár hormonmentes, ez megint egy döntés kérdése, hogy ti mit szerettek jobban, hogy ugyanúgy megjöjjön, mert azt is mondják, hogy rossz, hogy nem távozik az a dolog, vagy ne is jöjjön meg. Én ezt választottam, nekem ez a megoldás, ez a hormonos, ez nekem sokkal jobban tetszik, mint ami volt a nem hormonos, mert azzal ugyanúgy jöttek a problémák, ugyanúgy menstruáltam, ugyanúgy görcsöltem, ugyanúgy fájt a hasam, csak nem lettem terhes. Most pedig ez már egyik sincs benne, és tényleg abszolút kényelmes, nem zavar semmibe. Ugye amikor ezt felrakják, akkor van egy ilyen kis szál, nem tudom pontosan mi a neve, azt az orvos levágja, tehát bármikor azt a kis szálat úgymond azon keresztül ki tudja majd venni később, úgyhogy nagyon kevés hormont bocsájt ki egyébként, annyira kevés hormont bocsájt ki, hogy én összehasonlítottam azzal, amikor kellett venni 72 órás sürgősségi tablettát, na hát abba volt hormon. Tehát abba olyan mennyiségű hormon volt, hogy az kiütötte az embert, még másnap is rosszul volt, legalábbis én. Tehát ebbe a napi hormon és az éves hormon nincs annyi, mint abba a kis 72 órás tablettába. Nem beszélve arról, hogy ugye a stressz sincs benne, tehát én abszolút nagyon-nagyon boldog vagyok. Egyrésztről azért, hogy ezt megcsináltattam, a másik részről, hogy találtam egy szuper lelkiismeretes orvost, akihez bármikor visszamegyek, nem a pénzre megy ez az orvos, nem a rengeteg rossz leletre, meg visszahívásokra. Úgyhogy hát ennyi volt az én rövid kis történetem erről. Igazából utólag azt bánom, hogy a másik orvosnál rengeteg pénzt hagytam ott, és miért ragaszkodtam én annyira hoz az orvoshoz, és miért nem jöttem el onnan hamarabb, mert akkor ezt a dolgot már hamarabb megléphettem volna. 100 szónak is egy a vége, ez lett volna az én kis történetem. Írjatok meg kommentbe, hogy ti 40-esek, 40 pluszoson. Hát nem tudom, hogy megírjátok-e, mert azért elég személyes téma, nyilván nem a netre való. Inkább akkor nem azt kérdezem, hogy ti hogyan tesztek ellene, hanem inkább azt kérdezem, hogy nektek mi a tapasztalatotok ezzel a spirállal kapcsolatban, hogyha használtok. Ennyi lett volna már ez a videó.
megpróbálom vágatlanul felrakni, vagy minimalista vágással. Köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk egy következő videóban. Legyen szép napotok! Sziasztok!